Hú, ez a farsang nagyon keményre sikeredett. Próbálj baki, hogyha belenyomjuk a kezét hideg vízbe, akkor tényleg összepisálja maga a talmába. Mondtam, hogy ne keverd a Red Bullt a sörrel. Mi történt? Nem emlékszem semmire. Farsang volt, öcsém! Előszedted a pimpilidet, ezt beleúgyozta a szökőkútba. Csorgott, mint a Niagara. Tényleg? Hát, meg még fejbe is csúrtad az igazgatót. Meg elfűrészelted neki a biciklifékjét. Beleszabott a tóba. Azt mondta, hogy büntetésből össze kell szerelned a májusfát. Ez a box összette itt mögöttem. Létread majd a Guszti? Biztosítókötés sajnos nincs. Ó, baszki, még mindig sajog a fejem a másnaposságtól. Nagyon tudlak sajnálni. Fasz tudja, hogy ilyen nagy gond lesz belőle. Játszinak ennél sokkal nagyobb baja van. Nem mi baja van neki, csak nem megint szarulása van. Beidézték bíróságra. Ezt tudtad? Hát majd most kiderítjük. Majd már megint lemenni abba a putriba. Ja, hát beidéztek majd az iskolába, ijesztegettem a Romeo gecit, hogy elásom a földbe. De a faszomat belát! Kit érdekel az a hülye gyerek? Na de azt mondd, mit mondtak a tárgyalás? Hát először az, hogy vádlott álljon fel. Hát először az ügyvéd fölállt, azt elmondta, hogy mit csináltam, hogy ijesztegettem a Romeót itt az iskolába, hogy ijesztegettem a gyerekeket az iskolába, aztán halálra ítétek! Mert hogy én visszaegyő bűnöző vagyok. És tudjátok mi a legrosszabb? Szegény. Ügyben! A kivégzési koncert napjára esik. Mi volt az a csattogás, Chopper fiam? Csak nem Reichstagot tartasz? Mit csináltál itt a sötétben? Csak tanulgatok. Hallám, mi az? Hát ez az új biológia könyvünk az idei tanévre. Igen, és most éppen mit tanultál? Olvass egy hasábot. Na, hadd halljam. Hát, Kelemen Anna művésznő, melbőség, 37C kosar. Vállal, anál, oral és egyebek. Telefonszám? Hát ezt ilyen vén bakkecskéknek, mint maga. Nem írják oda. Azt az édes kurva anya. Bonjour, kolléga. Hello, Marcello. Mit bandukósz itt ilyen késő este? Csak nem vérfarkas vagy. Remek poén. Ti mit csináltok itt kötten? Ezt nézd meg, mit foglaltam le tőle! Nézd csak meg! Nekem foglaltam le! Nézd csak meg, ott a 100, valamelyik oldalon vannak ilyen nagy csacsik kurvák, nézd meg ott a 37 vagy 30. Hát ezt az újságot ám én ismerem, hát az előfizetéssel van mögé nekem ez a szöpős metaggyari, hát ez a kedvenc folyóíró, nem nyilkálok, ezt lefoglalom, mint bizonyítékot, ez ellen az illető ellen, akit nem máshogy hívnak, mint Jerry Chopper, aki pornót néz az iskola területén, viszont létesve. Jerry, te köves! Jerry, azt ugye tudod, hogy a 10 parancs alatt tiltja a pöraználkodást, főleg mesterségesen, kétdimenziós bülákra? De ugye szeretnéd jóvá tennie nekem ezt a kis önszödönszit? Persze. Ökkor siess gyorsan a szertárba, és hozzá nekem sőt és vözet. És már kérdezhetném, hogy mire kellenek ezek a cuccok? Nő, akkor vögjünk is bele a démonűzésbe, amit személyesen tőlem tanulhatsz meg, szóval ösztöndre válhat. Ne fütásod a szentélyhöz. Nős, a démonokat mert az évezredekkel ezelőtt is ismerték, és ismerték a taktikát is, hogy hogyan lehet őket tévől törteni az emberiség védelmébe érdekében. Ugye bőr, a démonok ura személyesen Luciferas hátán, de hogy is jöhetnek át a tűvilág kapuján ezek a böstiáknak? Nézd csak! Ezt a mösőgőszmőlit emesenezők tucatjai használják a világban, ám senki nem tudja, hogy mi a jelentése valójában. De ha összekötjük a két végpontot, egyértelműen kirajzolódik nem más, mint a sátán körvonala.
És ez egyértelműen bizonyítja, Hogy ez egy elkjárő a pökölbe. és gondolom ezt te is szoktad küldözgetni a barátaidnak, és nem is tudod, hogy ezzel démonokat szabadítasz? Én csak vírusokkal szoktam szivatni őket. Na, készen ölsz? Akkor vedd elő a fegyvered. Nestus spiritus lotus visibus budisus. Ügyi voltál. Ez nem az a kinyílt vasutas volt? Azt szállta meg a démon. Todo mundo